Már is érkezik az olasz pilóta, óriási verseny után dobogóra állhat. A dobogó második fokára érkezik Sergio Campana! Egy újabb olasz versenyző, aki már járt nálunk a Hungaroringen a dobogón, és akkor jöjjön a mai futam győztese szintén Olaszországból, Vittorio Giroldi! Megtapsott Pirellinek, gyönyörű győzelem, ami pedig a győztes csapatot illeti, a Supernova Racing képviselőjét, Matthew Smith! A győztes tiszteletére pedig akkor szóljon az olasz himnusz! Mindegyik olasz! Schumacher! Még egyszer egy óriási tapsot és ovációt az autógépő második